For example, some scientists have cloned some small mammal species. Például néhány tudósnak sikerült már ilyen kicsi emlős állatokat klónozni. Of course, they did not synthetically do it. It was from biological cells. Természetesen ezt nem szintetikusan hozták létre, hanem biológiai sejtekből. But let us give them the credit that they have generated a biological machine, this body of a mammal. Hát jó, de akkor mondjuk adjuk meg nekik, hogy akkor létrehoztak egy ilyen biológiai gépezetet. Of course, they have not synthetically, I want to emphasize this point, they have not synthetically done it. It is from the biological living cells. De ezt nagyon sürgősen hozzáteszem, hogy nem szintetikus úton hozták létre, hanem élő sejtekből. But the soul, the spirit soul, the consciousness that enters that body and that animates that body is not manufactured by the scientist. De még ebben az esetben is, hogyha a legnagyobb jóindulattal viszonyulunk hozzá, akkor sem hozták létre azt a lelket, azt a tudatot, ami ezt a gépezetet megszállja, és ami ezt a gépezetet valójában működteti. So there are spirit souls in the universe constantly looking for a body. Ilyen lelkek, lelkek az univerzumban állandóan jelen vannak és keresnek egy olyan testet, amit meg lehet szállni. And if a body is available, then a spirit soul can enter that body and animate it. És hogyha van egy rendelkezésre álló test, akkor ez a lélek belép abba a testbe és működtetni fogja. So again, somebody could jump to the conclusion that if a scientist has cloned an animal, somebody could jump to the conclusion that they have created life. Tehát ugye, ha valaki olvassa azt, hogy egy tudósnak sikerült klónozni egy állatot, akkor már mindjárt gyorsan arra a következtetésre jut, hogy na, akkor ennek a tudósnak sikerült életet létrehozni. But the fact that they have been unable to clone higher mammal species shows that a soul was not ready. There was no soul with the proper karma. Does everybody understand karma? Mindenki ismeri a karma kifejezést? Igen. Tehát nem volt, tehát ugye egy ilyen magasabb fejlettségű testformánál nem volt jelen olyan lélek, akinek a karmája miatt pont egy ilyen testet kellene elfogadni. So they were not able to clone higher mammals, which showed there was no soul available that could have the karma to enter that Tehát body. magasabb rendű állatot azért nem tudtak eddig klónozni, mert nem volt olyan lélek, amelyiknek a karmája szerint pont egy ilyen test kellett. Human cloning is only science fiction. Az emberek klónozása az egyelőre az még csak sci-fi. It's only seen in the films. Ez csak a filmeken lehet látni. So basically the conclusion of this, we will just conclude here shortly. The conclusion is that first point of the conclusion is that life cannot originate randomly from the chemicals. Tehát az első következtetés, amit levonhatunk, hogy az élet ilyen véletlen, vegyi anyagok véletlen kombinációjából nem jöhet létre. Second point of our conclusion is that no scientist can generate life artificially. A második következtetésünk az, hogy tudósok nem képesek arra, hogy életet hozzanak létre mesterséges úton. And there's two reasons for that. One is biological. Két ok van, az egyik biológiai. Is that the entire cell has not been artificially synthetically generated from scratch. Egyrészt azt, hogy még ilyen egyszerű alapanyagokból nem sikerült teljes, komplett sejtet létrehozni szintetikus úton. Synthetically generating a DNA strand is like copying data from one computer into a USB stick. It's simply taking data and encoding it into a particular media. Tehát a DNS-nek a lemásolása az nem több annál, mint amikor a számítógépről valamilyen adatot kimásolunk a pendrive-unkra. Tulajdonképpen egy információt áttettünk valamilyen másik hordozóra.
In this case, the media is not digital, it is biological media. Ebben az esetben nem ilyen digitális adathordozóról, hanem biológiai adathordozóról van szó. So just copying data, whether it's biological data, is not creating life. Pusztán azzal, hogy biológiai adatot másolunk át egy valamilyen adathordozóra, ezzel még nem hoztunk létre életet. Because that data is useless without the machinery that decodes the data into useful proteins. Ez az adat ugyanis teljesen használvehetetlen, anélkül a dekódoló, értelmező berendezés nélkül, amely ezt mechanizmus nélkül használvehetetlen. So we'll open up to anybody has any questions, any Most discussion. itt van a lehetőség, hogy kérdezzetek, tehát tessék kérdezni. And so our analysis shows that scientists often, in their scientific method, jump to conclusions. Nagyon gyakran azt látjuk a tudományos életben, hogy a tudósok néhány adat alapján mindjárt egy olyan következtetésre ugranak, ami igazán nem megalapozott a tények alapján. Just like those aliens jump to the conclusion that this tears and the sound is actually originally sourced from digital track. Ez ugyanannyira megalapozott, mint ahogyan ezek az UFO-k levonhatják a következtetést, hogy ez az a bizonyos digitális adat, ami a CD lemezen van, ez váltja ki a könnyezést. These aliens did not stop to consider the source of the digital track on the CD. Ezek az UFO-k nem gondolkoztak el azon, hogy a CD-n található digitális adathalmaz az vajon honnan jött. But intelligent person, when he sees a CD, a digital track on the CD, he or she automatically knows it has been recorded by a musician. Hogyha valaki találkozik egy ilyen CD sávval, akkor egy intelligens ember nyilván arra a következtetésre jut, hogy ez az adat abból való, hogy egy zenésszel fölvették azt a számot. So to complete our music analogy with the DNA analogy, to complete our music DNA analogy, Tehát ahhoz, hogy most akkor teljessé váljon ez a hasonlat a zene CD és a DNS között, the source of the music is a musician, the source of life is the consciousness, the spirit soul. a zenének a forrása a zenész, és az életnek a forrása a lélek. It is not the biological chemicals, they by themselves are inert and dead. Nem biokémiai eredetű, a biokémiai anyagok a lélek nélkül halottak.